Jó reggelt! Ma az utolsó 3 gyakorlatot beültetjük a mindennapokba, és az egyik a koszos ruháknak a földről való felvétele, úgyhogy én fel is állok, és ugye beszéltünk a jó reggel gyakorlatról, ami nagyon fontos, hogy ugye behúzódhassa, egy kicsit megfeszítjük a popsunkat, és egyenes háttal lehajolunk, például ezt a pálzoknit fel tudom venni, vagy pedig a másik, az pedig ugye az amerikai foci gyakorlat volt, amikor nagyobb mennyiségű ruha van itt, akkor azt is meg lehet oldani úgy, hogy lemegyünk az amerikai focipózba, és onnan szedegetjük fel a dolgokat. Például én ezeket most átrakom a kosárba. A kosár átjön ide, és ahogy látjátok, tehát be van hajlítva a lábam, igazából az amerikai pózban vagyok, de a kezem segítsége nélkül, és feljöhetek.